A széttört álmok cirkusza egy rendkívüli hely volt. Bernát Zsolt dunaújvárosi csapata hosszú évek után egy ifjúsági kalandfilmmel tért vissza. A film egyszerre került bemutatásra február elején a Filmszemlén, a Kortárs Magyarok Filmklubban és országosan több mint 20 filmszínházban. A kis költségvetés teljesen megszokott a mi filmes műhelyünkben, vagy a filmes csapatunkban. Ugye a független film felől jövők, és az egész csapat a független filmes hagyományokat erősíti. Megszoktuk azt, hogy kevés pénz van, ami ugye mindig azt eredményezi, hogy ezt kreativitással kell pótolni. Az elmúlt 10-valány évben kidolgoztunk egy olyan struktúrát, filmgyártói struktúrát, ahol ez teljesen működik, ez a kis költségvetés, szűkstábbal dolgozunk, és csak olyan dolgokra költünk, ami szükséges. Ez annyit jelent, hogy a mi részünkről minden fillér a vásznon megjelenik valamilyen látványelemként, vagy éppen egy kameramozgásban. Tehát itt nincsenek büfékocsik, lakókocsik és olyan költségek, ami egy nagy költségvetős filmnél természetes, hogy ott van. Minden városban vannak dolgok. Mi van ezekkel a gyerekekkel? Ne is törődj vele. Amikről senki sem beszél. A rendőrséget nem érdekli az ügy. És vannak, akik a titkok nyomába erednek. Az öreget? Keresitek? Fölmerül a kérdés, hogy mire forgott ez a film. Ez a film, ez egy 2-3 éves technológia, ez a Canonnak az 5D Mark II nevű fényképezője, ami ahhoz képest, hogy ez egy fényképező, nagyon jó minőségű HD, tehát full natív HD felbontású videót csinál, és könnyen hozzáférhető nagyjából, mert nem annyira drága, viszont ami nagyon sokat dob a dolgon, hogy olyan minőségű optikákkal dolgoztunk, amik fényerőben is nagyon jók, és a mélységességben is, tehát ilyen fotooptikákkal, amik ilyen prime lencsék, ezekkel dolgoztunk. Amikor már elkezdődik egy forgatás, akkor már a stáb ugyanoda, tehát nekem is úgy kell oda menni, hogy storyboarddal, sőt nem ritkán mozgó storyboarddal, tehát egy kis videokamerával már előre megcsinálva az adott jelenetet. A mi esetünkben akár egy forgatási nap is, tehát egy plusz forgatási nap is olyan csúszás jelent, és olyan költségnövekedést, amit nem engedhetünk meg magunknak. Tehát ennek a filmnek is az elején 30 nap forgatás lett kitalálva, ennyi tűnt optimálisnak, és ennyi is volt. Tehát mindent sikerült úgy tartani határidőre, költségben is, ahogyan terveztük. Csupa fő vagyunk. Jól kitervelt gyerekrablás történt. Mit csinálsz? Nyomozok. A nyomozás elkezdődött. Végül is sikerült kiiktatnom. Anyukád vette a ruháidat, és egy számmal nagyobbat, hogy jövőre is jó legyen. Valami nagy ütés érte, annak hatására állt meg. Ez hihetetlen. Tisztára, mint Sherlock Holmes. Forgattunk háztetőn 40 fok melegbe poros padláson, ahol gyakorlatilag ilyen maszkban voltunk, annyira nagy volt a por. Viszont forgattunk a föld alatti alagutakban, ahol meg 10 fok volt. És voltak, tehát ezek az extrém helyszínek, ami ugye a technikai szempontból sem volt egyszerű, hogy a technikát hogy helyezzük el, a lámpákat hogy helyezzük el egyáltalán, hogyan óvjuk a technikát ezektől a körülményektől, és hát ugye a szereplők is nyilván ezt azért megérezték ezeket a szélsőségeket, tehát megviselte a stábot, ugye főleg a gyerekszereplőket, ezek a dolgok, viszont tehát így meg olyan helyekre jutottak el, ahol egyébként nem nagyon, úgyhogy azért kiegyensúlyozta a kaland jellege, meg az élmény jellege ezt az egészet, de azt hiszem, hogy ez volt a legnehezebb. Talán a másik eleme, hogy a másik nehézségű fok az pedig a gyerekekkel való munka volt, és főleg a szereplőválogatás szakaszában, hiszen nem voltak szem előtt, és most sincsenek szem előtt gyerekszínészek, jó gyerekszínészek, tehát nem csináltuk meg azt, hogy megnézzünk közelmúltban készült sikeres magyar gyerekfilmeket, és onnan válogatunk már szereplőket, akiket látjuk, hogy igen, ők jók. Nekünk az utcáról kellett tulajdonképpen válogatást elkezdeni, és aztán több mint 200-250 kisfiú és kislány meghallgatása után választottuk ki azt a 3-at, aki megfelelt a szerepre. Az analóg filmszalagnak teljesen más az érzékenysége, meg a viselkedése bizonyos fények, ha rákerülnek, viszont a digitális technika már ott tart, hogy most már, főleg, hogy most azóta már még jött ki egy másik termékennél ettől a cégtől, ettől a gyártótól, amit szeretnénk is beszerezni majd, ez egy újfajta dolog, aminél viszont az érzékenység növelés is már kevesebb zajjal járt. A nyári szünetben. Csak nem Dr. Watson a 6. C-ből. Holmes és Watson. Jegyeket, bérleteket. Watson! Visszaszerzik a gyerekek álmait. Féltek mi? Majd fogtok. Majd
Fogtok! A film most moziba került, ugye így most azt hiszem, hogy egészen pontosan 30 mozi kezdte el játszani 26-án. Ez már több, mint amit én valaha is reméltem. Tehát ugye az, hogy én jövök tulajdonképpen Dunajvárosból egy olyan csapattal, akikkel elkezdtünk 18 évvel ezelőtt filmezni, álmodni, és azt reméltük, hogy bejutunk mozikba, eljutunk országos moziforgalmazásig, ez akkor lehetetlennek tűnt. Talán még 2-3 év ezelőtt is ez lehetetlennek tűnt. Azóta a technika fejlődése ugye most már ezt lehetővé teszi, hogy gyakorlatilag digitális kópiákkal lehet moziba kerülni, és hát valószínűleg a csapat is megérett arra, hogy egy olyan filmet hozzon létre, hogy érdemes is arra, hogy moziba kerüljön. Ez már több, mint amit elképzeltem. Most jönnek a nézettségi mutatók, nincsenek illúzióink, tudva azt, hogy egyrészt mi nem tudtunk költeni 10 milliókat, sőt milliókat sem reklámra, tehát azt nem tudtuk elérni, hogy annyira belesúlykolni a filmet a köztudatba, hogy gyakorlatilag már ciki legyen az, hogy valaki nem látta, és ezért megy el moziba. A másik része meg az, hogy az elmúlt években az a tapasztalat, hogy a magyarok sikeresen leszoktak a magyar filmekről. Tehát a magyar film, mint fogalom, az összekötődött a rossz fogalommal, aminek nyilván megvan a maga oka, és most így megyünk szembe az árral, hiszen nyilván nekünk az lenne fontos, hogy bemenjenek és nézzék meg. Akik eddig látták, azoknak egyébként tetszett, tehát a tetszési index nagyon jó, főleg a gyerekek körében, de ugye a nagy kérdés nem az, hogy tetszik, amikor bemennek, hanem hogy vajon hogy veszük rá őket, hogy bemenjenek a moziba. Ugye pont ez a tini korosztály, aki a megcélzott közönségünk, ők azok, akik megszokták, hogy internetről töltenek le filmeket, otthon moziznak. Gyakorlatilag ez most egy ilyen nagyon nagy szélmalomharc, hát meglátjuk, hogy hogyan alakul a vége. Alig maradt gyerek ebben a városban, akinek még tiszta álmai vannak. Nincs sok idő. Gyertek utána! Csukd be a szemed. Nem fog fájni. Te mit tennél meg a barátaidért? Sherlock Holmes nevében.